Cica. Én meg Gizella. És van megint ez a harmadik rész. Feka cica a Patrik életéből. Na, már megint ilyen hülyeségeket beszélsz? Fogd már be a pofádat. Mert? Merke? Kinyelem a seggedet. Ó, én előbb a tiédet. Na gyere. Nem megyek ilyen szarháziak után. Na gyere, ha mersz. Emberek ez is, látjátok? Ilyen csicskák váltól az emberek. Már lövöldözik az állatokat. Ezért nem nézek a kamerába, mert elszígyeltem az embereket. Na gyere már is kövess. Olyan büdös vagy, mint egy akkora. Anyádat! Te vagy a büdös köcsög. Hát te vagy. Szentlátosan. Technikai okok miatt le kellett állnunk. Addig is elszívtam egy szál cigit, és ez meg nem áll le itt a köcsög zenéjével. Itt rapperkedik, itt mellettem a cicuka. Ja, pedig olyan nem is olyan menő. Hiszen ránéznek, akkor elhányják magukat. Ó, anyád is elhányta magadat. Mi az a fehér zenedoboz? Ó, hát nézzétek, egy telefon. Az egy Nokia. Megyek szarni. Ó, én is. Ah! Elbújok. Köcsög, elbújok.